Fiúk, lányok, itt Gabba VR a budapesti Corvin negyed szélén, az úgynevezett Corvin kapunál. Ezen a kis utcán felfelé jelenleg több mint fél kilométeren keresztül fut a Corvin sétány, rajta a mozi mögötti plázával, majd az azt követő szabadtéri utcaszakaszokkal. Láthatjátok, hogy ez a kulturális negyed, és annak első épülete a Corvin mozi, innen a körútról elég nehezen látható. Ezért 2010-ben felállították ezt a rozsdás vas szerkezetet, amivel gyakorlatilag kitolták idáig a negyed határát. És ahhoz, hogy ez az új városrész még inkább a köztudatba kerüljön, a rákövetkező évben sikerült elérni, hogy az itteni metró és villamos megállókat is egységesen átnevezzék Corvin negyedre. Egy sarokra a körúttól a Corvin közben találjuk magunkat. Ez még a kerület történelmi városrészéhez tartozik, ami a 20-as évek környékén nyerte el mai arculatát. 1922-ben épült fel a velem szemben látható mozi is, amely alapítása óta filmszínházként funkcionál, és ma az egyetlen olyan multiplex Budapesten, ami önálló épületben működik. Ám a környék fontos szerepet kapott a viharosabb időkben is. Amikor 1956-ban a szovjetek bevonultak Pestre, itt volt a forradalmárok legtovább kitartó ellenállási pontja, és az itteni harcoknak állít emléket a pesti srácszobra. A környéken még sok régebbi házat láthatunk, ám a Corvin mozi mögé érve egy egészen új világ tárul a szemünk elé. 2004-ben a budapesti romkocsma boom idején költözött ide a Kopaszi gátról az akkori West-Balkán, pontosabban a kis West-Balkán. Még én magam is jártam itt több alkalommal, míg 2007 márciusában végleg bezárták, és az épületet teljesen lebontották. Helyére épült az itt látható Corvin pláza, és így a Borostyánnal befutatott tűzfalak, a falusias hangulatú belsőkert és a múlt élet. Ez az ajtó már egy teljesen új világba vezet. A pláza másik kijáratát két háztömbbel odébb a Futó utcánál találjuk. Míg velem szemben az épület áll, mögöttem a negyed kültéri folytatását, már magát a sétányt láthatjátok. A sétány nagyszerű szimbiózisban él a plázával, ugyanis olyan jellegű üzlethelyiségek, vendéglátóhelyek és irodák találhatók itt, amik a plázában nem. De ugyanez elmondható akár a túloldalt álló Corvin moziról is, hiszen a pláza nem kapott saját mozitermeket, hanem a régi épületben őrizték meg ezt a funkciót. Viszont nézzük, milyen újdonságokat tartogat ez a sétány. Itt találjuk például a világ első Bud Spencer szobrát, amit rengeteg magyar rajongó örömére épp most november 11-én avattak fel Carlo Pederzoli gyerekeinek jelenlétében. A szobor több mint 2 méter magas, és azt a jelenetet ábrázolja, ahogy Terence Hill elképzelései szerint majd találkoznak a mennyben. Barátja egy nyereggel a vállán közeledik felé, mondván, mi soha nem veszekedtünk. Ez a mondat áll a szobor talapzatán is. A 36 méter széles sétány két oldalán különböző boltokat, éttermeket, kávézókat találunk, illetve itt kapott helyet a jobbomon látható Duma Színház is, ami a hazai stand-up comedy műfaj első számú bázisa. De az épületek felsőbb szintjei lakásokat is találunk, és az egész környék kialakításának alapvetően az volt a célja, hogy az új tömböt benépesítő emberek helyben megtaláljanak mindent, ami a bevásárláshoz, szórakozáshoz és a mindennapi életükhöz hasznos lehet. Közeledve a sétány jelenlegi végéhez hamarosan kiderül, hogy hol tart most a város rehabilitációs munka. Az utca egyik oldalán a vadonatúj lakó, illetve a kulturális negyedet, másik oldalán pedig az újonnan épülő házakat látjuk. Remélem, ti is élvezitek ezt a kis sétát Budapest egyik legújabb és még mindig kialakulóban lévő negyedében. Hogyha igen, ne feledjétek megnyomni a like gombot, illetve bátran kommenteljetek, hogy nektek milyen emlékeitek, élményeitek vannak a környékről. És ha nem szeretnétek lemaradni semmiről, iratkozzatok fel a csatornámra, ahol sok behind the scenes anyag, eseménybeszámoló és városnéző tartalom is vár rátok, természetesen ehhez hasonlóan 360 fokban. Gabba VR-t láttátok, hallottátok, találkozunk legközelebb!